Üdvözlök mindenkit, sziasztok! A következő ajánlóban egy távdobó modellt fogok nektek bemutatni, mégpedig az Oreal Next 8000 LCC személyében. Nézzük meg, milyen fontos tulajdonságokkal rendelkezik. Ahogy a dobozából kivesszük, ami azonnal feltűnhet, hogy mennyire korszerű, lendületes dizájnnal épül fel, fekete színű orsótest, narancsszínű díszítő elemekkel. Nézzük meg a technikai tulajdonságait. 4-6-os áttétellel rendelkezik, amely nagy vonóerőt biztosít számunkra. 6+1 csapály dolgozik benne, gördülékeny, sima futás biztosítva. Zsinórkapacitását tekintve, ahogy látjátok, én most egy 20-as monofil zsinórból mintegy 300 métert tettem fel, amire felhívnám a figyelmeteket, hogy a zsinórmenetek mennyire szabályosan helyezkednek el egymás mellett, köszönhetően ez a lassított dobemelésnek is. Fontos tulajdonsága ennek az orsónak a kerek, fém zsinórklipsz, valamint az a műanyag elem itt alul, ami megakadályozza nekünk, hogy a zsinórunk alá kapjon a dobnak. A fékrendszeréről annyit mondanék, hogy egy nagyon precíz első fékről van szó. Én egy ilyen félgyors fékrendszernek neveztem el, hiszen egy szabadon futó üzemmódból pillanatok alatt küzdőfékké, fárasztófékké alakíthatjuk, így az orsónk rendkívül alkalmas a modern boilis módszerhez, bár én ezt az orsót ajánlom a 420-as vagy az afeletti hosszúságú heavy vagy extra heavy féderbotok alkalmazása során is. Az orsó tömege nem éri el a 600 g-ot, tehát rendkívül jó súlyelosztással is rendelkezik. Mielőtt azt gondolnánk azonban, hogy megint egy méregdrága orsót mutatnak be, elmondanám, és majd látjátok a termék adatlapján a webáruházunkban, hogy rendkívül pénztárcabarát megoldásról lesz ebben az esetben szó. Ha tehát felkeltette az érdeklődéseteket ez az orsó, látogassatok el webáruházunkba a www.horgászona.hu oldalra, vagy megtehetitek ezt személyesen is, kézbe véve ezt az orsót szaküzleteink valamelyikében, a 3. kerületben a Szentendrei úton, vagy a 13. kerület szívében, a Gyöngyösi sétány 8 szám alatt található szaküzletünkben. Találkozzunk ott, vagy a vízparton. Sziasztok!